How are you, sweet Hollywood? The bad cop said, oh, you're the good. I'm addicted to your shame on me. Hollywood News Agency. Üdvözlet innen a Hollywood hírügynökségtől, én Szirmai Gergely vagyok, és most szeretném felkonferálni a világ legjobb kampányfilmjét. Toljátok neki! Szakban megyek haza, a kocsmában megártott a pia. Íz lett a sör meg a bor is, haragszik rám biztos a bor is. Jaj, de közel van az árok, még az éjjel benne állok, átmulattam. Mi a franc, még be sem csengettek. Osztály, vigyázz! Üljetek le. Szőrösödne már meg az ember tragédiája. Most egy nagyon szép részletet fogok nektek olvasni belőle, jó? Figyeljetek! Karod erős, szíved emelkedett, végetlen a tér, mely munkára hív. És ha jól ügyelsz, egy szózatzeng felé szünet. Adri, hányadik oldalon tartunk? Csak azt keresd. És ha tettős életed zajában elnérul az égiszó, egy öngenő, tisztább lelkületet. Jó, nem érdekel, nem olvasom. Olvass csak. Megmondom, adjál békét. Fel kell mondani. De olvasd el. nem érdekel. Nem jövünk. Nem érdekel. Akkor kapok egy egyes, így jártam. Úgyis van mellett tapasztalatom. Hallod? Balsors, szerencse közt mindegyaránt. Innentől elkezded, én az enyém. Igen? És azzal mit érünk? Ákos, te is figyeljél? Oké. Tudom, mikor figyelek, inkább alszok. In the summertime, when the weather is hot, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women on your mind. Have a drink, have a drive, go out and see what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do what you want. A hétszertségét, ahelyett, hogy a halakat bámulom, inkább oda mennék, mint hímivarok. Hé, lányok, van-e köztetek puszta ijány? Pusztai vagyok. Grévics pusztai. Ó, kapás van! Ezt a hétszertségét mekkora hal! Jaj, melesek a tóba! Jaj! A rohadt hal! Szevasz, Paló! Jaj! Lehet 3 kívánságod? Bármit kívánhatom? Igen. Hát jó, akkor először is szeretnék teniszvilágbajnok lenni, másodszor rockstar is igen régóta szeretnék lenni, és jó lenne már nem kapálással keresni a garast. Nyugi Paló, simán megvered. A szervára viszont figyeljél, mert képes fénysebességgel elütni. Megcsinálod? Meg! És akkor most várjuk a leghíresebb mocsai teniszezőt a pályára, Pálvölgyi Jákos! A pálya másik felére pedig azt a játékos várjuk, aki több kupát látott életében, mint Tankrivet. Az ő neve pedig Vasjevics Lalovics. Na akkor kezdődjön a játszma! I could stick around and get along
Most nyomathatjuk? Na persze, de mit játszunk? Mit tudom én? Na nosza! Na nem már! Nosza! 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 A pálom mondja nosza! Tedd fel a kezed, s legyél Melissa! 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 Gyere át, bata! Fuck it. Money, money, money. It's Young Khalifa, man. And I got money, hoes. Money and hoes. I got money, hoes. Money and hoes. Sick. Money and hoes. Yeah. Ákos. Ez a fellépés, ez remek volt. Komolyan? Ez tökéletes volt. Én ezt így képzeltem el. Figyelj ide Ákos, mi ketten tuti csapat lennénk. De Ákos, itt van egy szerződés, meg egy kis juttatás. Figyelj ide Ákos, mi ketten külföldön nagyon sokra vihetnénk. Nézd át, a pénzt meg tedd el. Ha jössz, a pénz az marad nálad, a szerződést pedig jól olvasd át és írd alá. Rendben, köszönöm. Business? Business. Ez az lesz, hogy Ákosnál. Viszont ha velem akarsz dolgozni, változtatásokra lesz szükség. Ez az Ákoskám. Oldítsuk meg a külföldöt. Jó reggelt kívánok! Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big. I'm just pumped. I bought some from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold side honky. Ákos, te miért késtél az óráról? Nagy dolgokat vittem véghez. És itt van még a dolgozatod is. Ez nem lett nagy dolog. Csak 5 pont. 1-es. Na nem már! A tanárnő. Biztosan el lehet ezt intézni. Na ne, szó se lehet róla. Ákos, te ez most milyen dologból? Jó igazad van, ezt is sikeresen elrontottam. Ákos, hasadra süt a nap. Mi van már megint a hasammal? Elnézést, tanárnő. Ha dőlt álmodtam, voltam tenisztár, rockstar. Ez kit érdekel? És ti miért szólsz beállandóan? Meg kellene beszólni? It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy.
Szavazz a 11 ára. Szavazz rá! Sziasztok, Királyán Norbi vagyok. Ha jó kezekben akartok lenni, szavazzatok a 11 per ára. Kire is kell szavazni, fiúk? Sziasztok! Én a Jókai Gimiben érettségiztem, és támogatom a 11 át, úgyhogy légy szíves, szavazzatok rájuk. Köszi! Szavazz a 11-es aranyhajra. Itt a kampány! Te kire szavaznál, Pista? Én? Ja? Hát 11 arra persze, hogy... 11 a legjobb! Igen, én is a 11 arra szavazok, mert ők a legjobbak. Nagyon-nagyon jó. Igen, jó. Jézusom! Bocsánat, hogy belemásztam. Gyertek! Szedjél már! Valahogy jelent. Kis Manni, mert ugye tele vagyok. Fogd a bőröndöt, vagy táskát, nekem mindegy. Az a pita finom. A 11 ára szavazok.